Tavaly novemberben emlékezetes 2 napot töltöttünk a Koi-tavon. A szokatlanul enyhe, késő őszidő ellenére sikerült pár szép halat fogni. Akkor megfogadtuk, hogy ide még visszatérünk. Ennek idén májusban jött el az ideje. Koi horgász tavon vagyunk, és indul a boszorkánykonyha. Mit fogunk adni a jószágoknak? Egy jó kis édes kukoricát, nagyszeműt, felturbozzuk tigrismagyaróval, és Döme Gábor boszorkánykonyhájából egy kis kendermag csilis fahéj ízesítéssel, és az egészet meglocsolom egy kis spot juice, SBS, nem egy etetést szeretnék létrehozni, illetve 2 konkrétan. Egyet a parton, part közelben, egyet pedig beljebb. Olyan 30-40 méteren találtunk egy platót, 3 méter magas. Azt fogom meghorgászni, arra készül ez az etetés, illetve 1-2 marékkal majd beszórok ide a partra. Azt néztük, hogy itt előttünk van egy 5 méteres gödör, aztán szépen jön felfelé. A gödörnek a felénkesi oldalát fogom meghorgászni. És a végeredmény egy tartalmas kaja, kendermag, tigrismagyaró, kukorica és egy kis halibut pellet. Dipperrel megnéztem itt a terepet, és egy ilyen jó 5 méteres letörés van itt előttünk. Ilyen parti etetéssel ennek a felénkesi oldalát meg szeretnénk horgászni, de a Dipper ilyen sok kis zöld dolgot jelzett, attól félek, hogy az hínár lesz, úgyhogy egy ilyen ólommal megnézem, hogy mennyire hínaras, hogyha nem, akkor beetetek ide is egy pár kanált. Szépen jön az ólom. Egészen eddig a part előtti sávig, itt körülbelül egy olyan 3-4 méter bokhasznyira. Ott ütközik meg először ilyen kis hínárba, de addig szépen jön, tehát beljebb is ilyen kavicsos talaj van, mint itt kint. Úgyhogy azt fogom csinálni, egy olyan 5 méter és 6 méter közé beetetek így parti etetést. Ezen a távon remélem, hogy jönnek a halak, míg rászórok, készül egy kis halibut pelletet, és hát egy top meglátogat minket este. Nice. Értem, ez csak ilyen napnyi pelletkeverék, egy ilyen bétekes 8 mm-es, az nem tudom milyen ízű, meg 6 mm-es halibut, még ebből is szórok be pár marékkal. Két marék, ezt majd esténként, vagy pár óránként megismétlem, sőt, hát szerintem óránként meg fogom ismételni, hogy a halak érezzék, hogy hullik be valami, és akkor hát, ha ide jár. Megtörtént az etetés, 30 méterre és körülbelül 33 és 8 méterre, és most egy PVA zacskós, PVA beges szereléket fogok készíteni. Ez a 1,5 unciás, 43 grammos kis ólom volt rajta. A tesómmal beszéltünk, aztán hallgatok rá, felteszek egy 2,5 unciás 71 grammos olmot, ugye nem kell nagyot dobni, csak ide bedobom, akassza meg a halat szépen, hogyha felveszi, remélem hatásos lesz. Elkészültem a szerelékkel és a csalival, nem tudom mennyire látszik, van rajta egy PVA zacskóhoz való ólom, egy körülbelül 10-12 cm hosszúságú előke, és egy szép kis tigrismagyaró, sárga juice kombináció, ettől remélem a nagy halakat. Tigrismagyarót tartalmaz az etetés, és tulajdonképpen abból szedtem ki egy szép szemet, úgyhogy meglátjuk, hogy mi lesz, és akkor egy ilyen szép pelletmixet fogok tölteni a PVA zacskóba, hogy elkészülök, akkor majd meg. Elkészült a nagy mű, itt láthatjátok, és PVA zacskó, kitekerem a másik botomat, és ezt bedobom 33 méteres távolságra, amit előzőleg már kimértem. Közben azt láthatjátok, hogy Fédermániás kollégám is
kiméri a távolságot, mivel a helyzet az, hogy irgalmatlan szél fúj, ez szerintem látszik is itt a mellettünk lévő fán, illetve itt még inkább itt a hátunk mögött lévő fákon, tehát elég nagy szél fúj. Távdobás az nem nagyon lehetséges, úgyhogy etettünk 33 és 8 méterre, úgyhogy ezeket fogjuk meghorgászni. Bot bevetve jöhetnek a halak. Nem is kellett sokat várni az első jelentkezőkre. Szinte szinkronban húzták el a két botom spiccét. Hirtelen nem is tudtam, melyik botommal foglalkozzak. A másik botot bátyám kapta fel, de sajnos azon nem akadt meg a hal. Elhúzta. Ha minden igaz, dupla kapás volt. De ezen van hal, a másikon meg nincs. Igaz, jól megy. Oda nézzetek, gyerekek, a World Champion, hogy hajlik. Bólogat. Bólogat rendesen. Pont a másik irányba szeretnék fárasztani. De nem ez ugrott ki ott? De, az ugrott. Akkor fogok már rajta? Tiéd ugrott, a? Akkor fogok, mert én láttam valamit ott ugrani. Akkor viszont a nagy merítő kell. Na, majd kiderül nem sokára, ha... Itt a nádot, tesó zsinórjai. Így kell szambáznom mindenfelé, hogy itt van. De már itt az előke van előtte. Pokocska csak. Nem is olyan nagy. Nem, csúnya. Hú. Na hát, ő a koi első hala. Kereken 8 kilós tokhal. Leteszem, mert félek, hogy elejtem. Úgyhogy... Ha, kukoricát vette fel, jó messziről úgy elhúzta, mint a szél, menet közben ki is ugrott, úgyhogy teljes az extázis, gyerünk! Fogjunk még halat! Ez el fog úszni. Ó, fotót nem csinál! Tényleg, ki kell vágni. Nem úszik el, látod, itt megáll. Majd elmegy. A botok újradobása után nem kellett sokat várni a következő kapásra. Kisebb jószág lesz. Vagy egy testes kárász, vagy egy kis ponty. Remélem koi, ha már kicsi. Aztán az is lehet, hogy kis tok. De nem, ez kis ponty lesz szerintem. De azért jól görbül a kis bot. Igen, így most elkezdi tartani magát. A botok elhelyezkedése miatt egy kicsit bűvészkedni is kellett, de simán megoldottuk a dolgot.
kg 70-dekás kis tükrös, nagyon szép, tele van ikrával, úgyhogy vissza is engedjük gyorsan, hogy menjen és hívjon le. Második hal. Jaj, jó van, na. Menjen szépen. Halacska, merre? Jaj, de szépen elúszott, nézd csak. PV a bag az működik most. Gyerünk bedobni! Minden forgat a vízbe. A délután folyamán több kapás nem volt, így felkészültünk az esti pecára. Másnap délutántól cudar időjárást jósolt a meteorológia, így úgy döntöttünk, hogy éjszaka addig pecázunk, ameddig csak bírunk. Szerencsére nem eseménytelenül teltek el az órák. Hát nem tudom, mennyire látszik a videóba, de bizony ez egy szép koi ponty. Sárga ház, sárga csali, zakadáspáncél. Zakadáspáncél. Ahogy ezen a helyen már mondták egy párszor. Na, hát sikerült megfognom a túra első pontját, amint látjátok, gyönyörű szép koi ponty. 8,5 kg. Életem első koi pontja. Szép. Még a túra első pontját én fogtam, de mindegy. Nézzék, hogy sárgálik. Szép hal. Remélem befröcskál minket. Nem. Küld ide a többieket. Ügyes voltál is. Bátyám hala után az én pillanataim következtek. Mi folyik itt gyöngyösen? Megint elhúzta valami szépen. Az előző már elszakította, vagy valami kagyló elvágta. Úgyhogy most égnek tartott bottal próbálok fárasztani, hogy ne történjen meg megint ugyanaz a csússág. Jó, lesz, tesom. Nem rossz, nem rossz. De nem is az ellenállhatatlan súly, csak tudod itt milyenek előttünk itt van ez az 5 méteres mélység, és innen nem nagyon lehet felhúzni őket. Itt azért elég erőteljesen tudnak még védekezni. Nézd! Ez még kivette az összes zsinórt. Árad. Ó, ez kőkemény küzdelem volt. Jól vizsgázott a kötés, tesó. Az akadás, páncél. Mekkora feje van? Tíz pluszos, ugye mondtam? 12-15, abból egy lejön, egy 10, kereken 11 kg. Na, az már szép. Újba. És elsült a másik bot is. Takarnál, hogy létszős kinugorjon. Intézem. Mi történt, tesom? Húha, hallod? Épp érlegeltem azt a halat, amit most betettünk a vízikor. Úgy elhúzta ezt a botot, mint a... Úgy kaptam el. Szerencsére a fék ki volt engedve. De egy kicsit így szétestem, amikor felemeltem, mert ahogy felemeltem az első botvilláról, így bebólintott a nádba a bot vége, úgyhogy a hátsó része még rajta volt, úgyhogy ez egy mókás kapás volt. Mondanám, hogy PV a bag, de nem, mert ezt igaz, hogy az etetésre dobtam pontosan, de PV az acskót most nem csináltam, csak ólommal tettem az etetésre. De hát etetés. Nem tudom, mi látszik belőle, de ezt a tájvabotot azért ezt is meg lehet hajlítani. Mi most itt mozgalmas perceket élünk. Tesónak jött nemrég, hát már az egy másfél órája volt, egy gyönyörű szép 8,5 kilós koi pontja. Utána nekem volt egy bődületes kapásom, ami meg volt egy darabig, utána nagy valószínűséggel egy kagylópadra mehetett rá, mert elszakadt a zsinórom, és nem a kötésnél, hanem a dobóelőke fölött
vágta valami, valószínűleg kagyló. Ugye itt sok a törés ebbe a tóba, és hogyha bemegy egy ilyen törés mögé a hal, akkor az ott lévő kagylópadok azok el tudják vágni a pattanásig feszült zsinort. Egy 11 kilós halam ott pihen a mérlegelőben, és pont mérlegeltünk, amikor elhúzta ez bődületes kapás volt. És eddig egész könnyen kijött, de itt megőrült. Úgyhogy még akármi is lehet ebből. Na most kell összerakni a másik vészlinget. Kész. Kőkemény. Szóval 12 kg 40 deka. Nagyon szép a part közelből jött, hát 30 méterről úgy elhúzta, mint a szél. Kezdek fáradni. Na hát elbúcsúzunk ettől a szép 12 kg 40 dekás haltól. Szerintem az ugyanaz, amit tavaly kifogtam, csak akkor még 11 kg volt. És csak mekkora farka van. Odas. Úgy de szépen elment. És akkor hátra még a fekete leves, ugyanis egy 11 kilós ott van betárazva. Szerintem azt tartsuk ott reggelig, mert elfáradtam. Bakker. Stresszesen a pecel. Kivegyük most, vagy mi legyen? Vagy pecázunk? Dobjuk be előbb. Jó. Ez a hal, amit körülbelül egy órája fogtam, már kicsit több mint egy órája, csak amikor szerettem volna így mutatni, meg mérlegeltük, akkor elhúzta a másik botomat is, addig szépen letároltuk, pihentettük, és most mutatom meg nektek, és engedem vissza. Kicsit emelt fel. Ezt a szép kis 11 kilós tőpontot visszaengedjük, illetve nem is annyira kicsi. Nézd meg, kipihente magát, és milyen szép homontosan elúszott, és egyből ment a mélybe. Kész csoda, hogy nem húzta el közbe egyiket se. Legszebb álmomból ébredtem. Ez persze nem igaz, tesóm szólt, hogy kapás van. Ez is 10 körül van szerintem egyébként. Kis előtt. Hát mondjuk duci. Megvan megint. Az akadás. Az szájszéli. Ebből a szájszéli csontba ment. A kapást tesóm vette észre. Bevágás után, hát illetve a bevágás az nem ült, mert nagyon hozta felém. 8-10 kellett tekernem az orsón, még utolértem a halat. 10 kiló. Nagyon szép. Látszik most a halnak az oldalán egy ismertető jegy. Itt van egy sárga folt, tök érdekes. Kőkemény. Nem tudok mást mondani. Gyerünk, becázunk még egy kicsit. Holnap jön az eső, most kell kihorgászni magunkat. Kicsit kezdek fáradni. Mi történt? Itt lamentáltunk, hogy vajon elhúzzám még. A válasz az az, hogy igen. Dobog a szívem, olyan gyorsan ide kellett szaladnom. Eddig nem tudom megmondani, hogy mekkora komótos súly jön, de szerintem jön errefelé, mert hát nagyon könnyen tekerem. A hal rajta van. 8-as, azt mondod? Hát arra satszolom, igen, 8-as. 10-es szerintem nincsen. 5-ösnél meg mintha nagyobb lenne. Ó, akkor megszakad a sorozat. Az viszont nem szakad meg, hogy csak a belső, még a rosszul sikerült dobást is. De pont ezt akartam mondani, hogy ez viszont azt mondtad, hogy nem ment el messzire, és mégis jön rajta. Lehet, hogy egyébként lehet, hogy a The Juice. Egyébként lehet, hogy elment. Csak nem ilyen ívesen, hanem ilyen nyílegyenesen. Mert az erő az benne volt, csak hamar leesett. De tiédet meg mi a pöcsér nem húzza? Hát már csak a The Juice a különbség. Hát tegyen már fel egy
kukoricát, 2 szem kukoricát abból az etetőből. Az van rajta, tesóm. 1 szem kukorica, meg egy pop-up-pal kikönnyítve. 2 tegyél fel, és rózsaszín juice-szal. Jó. Azt nem tudom megmeríteni. Hogy úgy járjak, mint Robi, hogy szétesik a merítő, hogy merít. Ez egy 8,5 kilós tőpony. Megint bentről jött, nagyon nehezen nyugszik meg, félek, hogy elejtem, úgyhogy gyorsan leteszem és engedem vissza. Aztán fogom a következőt. Hajrá, hajrá! Tőpony. És már megy is. Itt nagyon hamar elmennek a halak, kivéve a tok. A tok az itt tokolt a partnál, ahogy az várható volt. Hát figyelj, hajnali 2 óra elmúlt. Én még nem vagyok álmos. Ezt követően pecáztunk még kicsit, de az éjszaka már nem sikerült több halat fogni. Néhány óra alvás után azonban ismét a botok mellett voltam. Jó reggelt! Szerintem látszik az arcomon, hogy nem sokat aludtam. Hajnali, nem tudom, 3 óra után mentünk aludni, és most még nincsen 6 óra. Én fel a nap. Úgy gondoltam, hogy felkelek, mivel a nap második felében, a szombat van, délutánra már esőt mondanak, ami egészen vasárnap délelőttig el fog tartani. Inkább úgy gondoltam, hogy most kihasználom az időt, bedobom a botokat, aztán majd, ha rossz idő lesz, majd kipihenem magam, és alszom inkább akkor, remélem megérte felkelni, és elhúzom valami a botokat, már mindkettőt bevetettem, és várom a napfelkeltét, illetve az első kapást. Hát tartsatok velem, remélem sikeres lesz. Reggeli tornaként szpomboztam egy kicsit, majd egy igazán szép napfelkeltében gyönyörködtem. A kapásokat azonban hiába vártuk. Az egész tó csendes volt, a halak nem táplálkoztak. Ráadásul a beígért eső is megérkezett. Hát az is eljött. Hát ijesztgettek minket az esővel, és sajnos megérkezett. Bent ülünk az esernyő alatt. Egyelőre még csak esik, szél nem fúj, így még elviselhető. De ha a szél is megjön, akkor bajba leszünk. Na, ezt a halat tesóm fogta, csak épp pihent, amikor elvitte a botot, úgyhogy kénytelen voltam utána nyúlni. Azt mondja, hol vagyunk, 6-os álláson, és a 3-asnál szedtük ki a vízbe. De most mindenki nagyon boldog, és mindenki tudja a parton, hogy halat fogtunk. Ő az. Szarni rá, ők miért nem fogtak? Már nem használnak fluoldódó levegőpelletet. Így van. Kukorica és Döme bácsinak a fluoldódója. Most a nyerő. Gratulálok, megint jól csalisztál és jó helyet dobtad. Jó, kiülted. Na, szóval, az történt, hogy végre van valami akció. Hajnali 3-kor feküdtem le aludni, reggel 5 óra 30 perckor felkeltem, hogy még az eső előtt egy olyan 2-3 órát tudjak horgászni. Nagyon szép napfelkelte, ez videó meg van örökítve. Tükörsima víz, kapás egy szál se. Délután már nem bírtam tovább, bealudtam, hát persze tesó megfogta a halat. Arról sajnos nincsen felvétel, ugyanis nem volt, aki fogja a kamerát. Ráadásul az eső is esett, pedig az egy nagyon kalandos túra volt, ugyanis 3 állással odébb
illetve nem, kettővel odébb szedtük ki. A halat 8 boton ment keresztül. 8. Sőt, ha az enyémet is beleszámoljuk, akkor 9. Tesókám, ez volt az utolsó adag, mert mix? Igen. Utolsó adag, mert mix volt. Ez jó ebből a tóban, hogy itt van egyből egy ilyen 3-4 méteres letörés. Egy bot hosszon már 4 méter van. 4 méterre bent, már 4 méter a mélység. Még egy-két lépés és már 5. És itt a halak eszméletlen nagy ribilliót rendeznek így rövid fórázon. Viszont nézzük a pozitív oldalát, itt már ha jobbra-balra kitör, aztán meg tudom oldani, úgyhogy zsinót alatt. Mai napon az első halam. 11 kg. 11,5 kg. Nagyon nehéz. Úgyhogy engedem is vissza. Nagyon feszül. Gyerünk, engedjük vissza. Remélem, megvárja, még elengedem. Jó, már függőlegesbe helyezte magát. És hála Istennek mindenféle nagy ribillió nélkül elment. Na, hát fogjunk még vagy 2 ilyet, és akkor királyság lehetőség. Elfogyott a medmix. Ezek után hiába próbálkoztunk, a délután folyamán több kapást már nem sikerült elérni. Bátyámnak az éjjel még volt egy jó hala, de merítés előtt elszakadt az előke. Na, sziasztok! Véget ért a 2 napos kolyipecánk. Elég ramott idő lett a végére, most épp szemerkél az eső, este végig szakadt. Úgyhogy nem is nagyon szaporít a szót, fogtunk 9 halat, a 10. is majdnem megvett, sajnos az utolsó pillanatban elszakadt a horogelőke itt a part előtt, úgyhogy 9 hallal zártuk a túrát, nagyon jó volt.